Wimbledonban, Szöulban, Tokióban, és az idén döntésen Roland Garroson és San Diegoban, tehát azért a borítás nem kifejezetten kedvez neki, de várható volt tőle. Maria Sharapova. No, nekem meg visszajött az internet, úgyhogy van lehetőségem néhány statisztikai adatot, Pólya úgy fest. No hát, picikét már régebben volt egyébként a játszmalabda, csak itt elhúzódott az ...4-2 Sharapovának. Mókás, ez kétségtelen, 30-15. Mivel már breaklabdája van Sharapovának. Nagyon-nagyon koncentrált. És hát ahhoz képest ugye, hogy még csak 18 esztendős, igazán jellemző rá. Pontosan ugye a legjobb 32-t jelenti. Lesz majd az ellenfele. Azt gondolom egyértelműen ő a favorit, bár ugye Szilvia Farina nagyon meggyőzően 6-1-6-0-ra verte az brit Baltacsát. Látjuk.